zenekar 2015 áprilisában indult el gyakorlatilag. Előtte már megfogant a gondolat bennünk. És aztán egy idő után eldöntöttük így eléggé határozottan, hogy mi ezt a magyar alternatív zenei világot érezzük magunkhoz közel, és hát ebben akarunk lubickolni. Ott hagytalak az asztalnál, üres joghurtos doboz. Kukában a helye, az nem menetele, csak hogy vitát robbancson. Fáj az élet! Amikor Marcival elkezdtük, akkor tudatosan az volt, hogy legyen magyar szöveg, de ezen mi nem is vitatkoztunk semmit, mert tehát ugye a mostani zenekarokat, ezért a nagyon trendi dolgokat látjuk, és mindenki angolul tolja. Épp veled kis cica! Mondjál valamit, vagy ne szóljál, de maradj itt! Miért kérsz, hogy ígérjem meg, hogy lássam előre, hogy nem szegem meg? Mondjál valamit, vagy ne szóljál, de maradj itt! Miért kérsz, hogy ígérjem meg, hogy lássam előre, hogy nem szegem meg? Hogy mit gondolok a Balázsról? Hát mindenek előtt azt gondolom, hogy egy baromi tehetséges srác. Én nagyon örülök, hogy őt megtaláltuk. Mi nagyon sokáig keresgéltünk énekest, hanem ő nagyon egyszerűen, nagyon könnyen dekódolhatóan közöl olyan dolgokat, amin én azt gondolom, hogy annak van üzenete. Válsági már a kulcsot kész, az ígéret benne a szappan. Ha félsz, hogy kicsúszik, hajolni kell érte, itt ért alá ebből a pontban. A Marciról elsősorban higgadtsága, szóval Marci a ilyen szemlélődő. Tehát egy alap kvázi, azért nélkülözhetetlen. És szerintem ezt a szerepét ő meg abszolút jól betölti. Vagy ne szóljál, de maradj itt! Miért kérsz, hogy ígérjem meg, hogy lássam előre, hogy nem szegem meg? Mondjál valamit, vagy ne szóljál, de maradj itt! Miért kérsz, hogy ígérjem meg, hogy lássam előre, hogy nem szegem meg? Soma majdnem velem együtt érkezett a zenekarba januárban. 1 vagy 2 hét után sikerült eltörni a kezét. Úgy nyomta le a koncerteket, hogy félkézzel. A legnagyobb szakmai sikerünknek azt tartjuk, hogy sikerült az első albumunkat létrehozni és megkreálni. Ezt mindenféleképpen. Azok a tehetségkutatók, ahol szerepeltünk, ott általában a szakmai zsűri pozitívan tudott minket értékelni. Mondjál valamit, vagy ne szóljál, de maradj itt! A Máté erőssége az effektjeibe rejlik, amiket kiválóan tud használni. Szokott késni. Máté általában késik. Igen. Valamit, vagy ne szóljál, de maradj itt! Miért kérsz, hogy ígérjem meg, hogy... Marci hihetetlen módon tudja a szálakat mozgatni a háttérben, nagyon jó szervező. Sok kapcsolata van azon keresztül, hogy szereti a sört meg a bort, és emiatt iszogat egy-két emberre, és összehozza a koncerteket. Meg, hogy lássam előre, hogy nem szegem meg, hogy nem szegem meg!